Elnézést, hogy megzavarom a műsort, de most kaptuk a hírt, hogy Molnár Ádám az este folyamán elhagyta az épület területét, és találkozott egy kínai mozgóvárossal. Szerencsére a kameraman rögzítette is a jelenetet, ezt most önök is megtekinthetik. Hello, hello. Akarsz venni nagyon márkás póló, futócipő mindkettő lábra? Azt nem. Már hogy tudja, nagyon hideg van a szalagavatonkon, ezért kijöttem egy kicsit melegedni ide. Aha. Mínusz 15 fokban? Fenne a gusztusod? Biztosan fűteni gázzal? Nem. Ja, igen, mi eldöntöttük, hogy nem lesz fűtés, de aztán mégis lett. Nekem van olcsó. Hogy micsoda, hogy mi van magának? Gáz. Nekem van gáz. Kínai árusznál mindig mindent lehet kapni. Na de honnan szerezte ön ezt? Ugyanonnan, honnan márkás póló, futócipő, jogging. Azt te tudni, honnan van? Azt nem. Pont onnan van gáz is. Mennyit adjak? Kici 1000, szok 800. Hát ugye az attól függ, hogy milyen az a gáz. Ez itt például pont olyan, ahogy te most nézel én rám. Már hogy? Bután. Nem vette volna észre, ez volt Kici vicc, magyarul én mondtam. Bután. Mondjak még egyet? Két szárkány beszélget. Azt mondja az egyik a másiknak. Azt most nem mondja el, elég lesz csak a gáz nekem. Jó, mennyit adjak? Hát nem tudom, mert tudja, most nincs nálam szatyor. Megértettem. Szatyor, ez volt te vicced nekem. Gázt nem lehet vinni szatyor. Szák, palack. De ha vársz kicsit, később jön beszállítom, add hozzá cővezeték. Jó, de én semmit sem veszek meg anélkül, hogy kipróbálnám. Semmi akadálya, tessék lenni, van nálam áruminta. Ez egy öngyújtó. Pontosan, hajolni kicsit közelebb, szagolni. Hoppá, bocsánat, nem akartam légetni szemöldököt, de nagyon jól áll, hasonlítasz Falusz Marianra, kicsit lila, kicsit ormosz. Most már mindegy, csak ilyen gáz van. Tessék, majd befogy a szegged, de válogat. Hogy hú, de tréfás meg, hogy már nem szabad válogatni. Szabad. Mondok én egy kici hasonlat. Válogatós vevő olyan, mint aranyszörű paripa. Megdugni minden kánca. Látom, arcodon nem mondok több hasonlat. Egyébként van másféle gáz is. Ez itt például eredeti kínai földgáz. Az meg mitől kínai? Pici fűtőérték, nagy büdösszég. Hát akkor azt nem kérem, és abban a palackban, Abban igazi ritkaság. Mustárgáz. Megőrült. Hát a mustárgáz az veszélyes vegyi fegyver, már régen be van tiltva. Lehet, de virslivel nagyon finom. És az ott? Ezt azoknak szoktam ajánlani, akik folyton szírnak magas szalagavatói árak miatt. Miért? Mi van benne? Könyvgáz. Épp most olcsó. Egyet fizet, kettőt zokog. És miért ilyen olcsó? Először is, mert én lenni nagyon-nagyon jó szívű, másodszor meg 10 éve lejárt szavatossággal. Akkor azt hagyjuk, maga lufikat árul októberben. Nem lufi a lényeg, hanem ami benne van. Hélium. És hogy lehet azzal fűteni? Azzal sehogy. Viszont ha te beszélni tüdőbe, lesz héliumtól hangod, olyan, mintha buszáltó rázárnak ilyet herédre. Ez végig lett gondolva, ugye? Mekkora rész maradna vajon? Mi van még? Igazi különleges szék, kizárólag gyorshajtóknak. Eredeti kínai recept alapján készült. Hogyan? El kell égetni 10 négyzetméter parkettát. És mi lesz belőle? Pádlógáz. Kici kínai vicc gratis. Köszönöm, de azt hiszem nekem már mennem kéne. Ahogy te gondolni, de egy régi kínai mondás szerint, ha te nem tőlem veszel gázt ma, holnap úgyis felrobbansz másiktól. Akarsz a te arcoddal venni magyar termék? Olyan is van. Kici buta fiú, hogy ne van? Már mutatom. Ó, jesszusom, ez nagyon büdös. Biogáz. Olyan, mint boxoló kokó. Orron ütni embert. Ahogy egy régi kínai bölcs mondta, Csingxiájunk tucsi, kurva büdös. Miből
miből készül? Ó, az Lenny most magyaroknak nagyon szok. Ülni nyakig benne. Ne mondja ki, ne. Tudom, miről van szó. Na, én megyek vissza szalagavatóra. Akkor te nem veszel mit? Te ne Augustusot. Ez volt tehát a nap felvétele. Köszönjük, hogy velünk tartottak, további szép estét, jó szórakozást, a viszontlátásra!